Nagyon jól indult igazából, reggel ideértünk időbe, beneveztünk, és igazából az első gyors nagyon jó volt, szoktuk a pályát, egy picit még csúszott. Jó volt az időnk is végül is, a másodikon gyorsultunk. Szerintem nagyon hasonló, mint a januári. Olyan nagy változások nem voltak én szerintem a kanyarokban, meg az ívekben, nagyon jó volt. A harmadikon pedig a legjobb időnket mentük igazából, az lett a legjobb. Ugye a széria autóhoz képest igazából nagyon jó, mert kategóriában 20-ból 6. helyen végeztünk az autócsodák mögött, úgyhogy egész jól sikerült én mai nap, úgy gondolom. Próbálom mind a kettőt, nyilván egyik tehát nem működik együtt, de nyilván szerettük volna az időt, hogyha kapunk egy kupát, de ezzel is nagyon-nagyon meg vagyunk elégedve. Tehát ahogy ezt építettük, abból úgy gondolom, hogy a 6. hely az tökéletes nekünk. Meg jól is éreztük magunkat. Miskolc a hely közelsége miatt, ugye miskolciak vagyunk, és ott leszünk, majd januárban láthatóak legközelebb. Reméljük, hogy ti is jöttök.